egy olyan családos, barátságos étterem, ahol én is jól érezném magam, ami a tányérokon közvetíti a régiónkat, a régiónknak a szezonális változását, tehát hogy ezek így mindig érezhetőek legyenek. És 18 év alatt azért volt idő, hogy kialakuljon egy olyan törzsendékkör, akikkel együtt tudtunk. Mi egy nehezebb utat választottunk és választjuk, mert sokkal kényelmesebb lenne nekünk is az, hogy befogadjuk külföldre a legminőségibb nyersanyagokat. De én úgy érzem, hogy ezzel nekünk van egy felelősségtudatunk, van egy küldetéstudatunk, hogy a helyi embereket megint visszaszoktassuk a saját kis kertünkbe, a saját kis udvarra, hogy innen tudjunk vásárolni tyúkot, házi nyulat, innen tudjunk venni a Balatonból, friss balatoni halat, itt van mögöttünk a somogyi erdő, jó minőségű somogyi vadat, az itteni kerteknek a zöldségét vásároljuk föl, és erre próbáljuk rászoktatni az embereket. Ezeket az őstermelői piacokat kell visszahozni, mert ott az biztos, hogy aki nem tud minőséget adni, az ki fog túlnak. Szerintem a gasztronómiában mindig túl sok az üzletember. Óriási hangsúlyt fektetnek a dizájnra, ami a legfontosabb, ami a lelke az egésznek, a szakma, az kerül háttérbe. És ez legyen akár az, hogy milyen séfet alkalmaz, az a séf, hogy milyen nyersanyaggal dolgozhat, a felszolgálótól kezdve mindenre.